Kultszerda Podcast a műkereskedelem és a művészeti élet kulisszatitkairól, nem csak műértőknek. A mikrofonnál két művészettörténész beszélget vendégeivel. Nagy Zsófia Nóra, a Bodó Galéria és Aukciós Ház galéria vezetője, és Sípos Tünde, kurátor. Szeretettel köszöntjük kedves hallgatóinkat a Kultszerda harmadik évadának legújabb részében, amely egy közelgő kiállítással kapcsolatos. A Bodó Galéria és Aukciós Ház márciusban nagyszabású életmű kiállítást rendez Bornemisza László művészetéből. A kiállítás pedig több éves kutatómunka előzte meg, melynek alapját Szabó Lilla művészettörténész kutatása adta. A mai vendégeink így Szabó Lilla művészettörténész és Bodó János, a Bodó Galéria és Aukciós Ház tulajdonosa. Sziasztok! Köszönjük szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Mi is köszönjük a meghívást. Köszönjük, és sziasztok mindenkinek! Lilla Bornemisza Lászlóról egy még kiadatlan korábbi kutatását dolgozta fel, és a galéria egykori és jelenlegi munkatársaival együttműködve készítette el a Gondolatkiadó kiadásában a Tűnő idő emlékei, Bornemisza László művészete címmel a monográfiát, amiről ma beszélgetünk. A könyv létrejöttét Bodó János, a Bodó Galéria és Aukciós Ház tulajdonosa kezdeményezte, a kiadóval közös munkát végigkísérte és támogatta. Lilla, hozzád intézzük az első kérdést a mai adásban. Hogyan kerültél közel Bornemisza László munkásságához, és mikor kezdted az anyaggyűjtést? Hát ez nagyon-nagyon régen volt, és ez a véletleneknek majdnem, hogy évtizedes sorozata, ahogy összeállt a könyv is, ahogy megszületett a könyv, illetve, hogy találkoztam a Bodó Galériával, Jánossal, és létrejött ez az együttműködés. A Széchenyi könyvtárban Tóth Pál Péter volt, aki keresett azzal, ő ott dolgozott szociológusként, könyvtárosként, én pedig a Nemzeti Galériában, tehát ugyanúgy a Várba, hogy van egy nagyon kedves, ismerős művészházaspár, a Bornemisszáék, neki nagyon jó barátja volt a festőművész, és Iris, az özvegy pedig szeretné, hogyha valaki megírná a férjének a művészetét és az életét. És így vitt el Bornemisza Irishez, akkor megismerkedtem az özveggyel, kezembe adott, nem is tudom mekkora nagy paksaméta, újságkivágás, cikkeket, de leginkább a skandináv országokban megjelent írások, amik már le voltak fordítva magyarra is, de hát az összes magyarországi kritika is ott volt. És elmondta, hogy mi a elképzelése a monográfiával kapcsolatban, és arra kért, hogy ha meg vagyok úgy az első 15 oldallal, akkor keressem meg őt. Így is lett. Akkor nagyon kedves, jópofa hangulat volt, hogy odaadom neki a kiprintelt anyagot, és akkor azt mondja, nem Lilla, én akkor most arra kérném, hogy olvassa fel. És akkor ez mint egy ilyen kis színház előadás olyan volt, de őszintén a képek hangulatához, és az egész millióhöz, és ez a véletlen felkéréshez, hogy valaki magánúton kér, hogy írjak egy monográfiát, ez úgy mindegy kicsit szimpadias is, és rendkívül kedves volt. Úgyhogy olvasok, és akkor Iris azt mondja, Lilla, de hát maga nem is ismerte Lacit vagy Lászlót, hát ezt hogy írta meg? Hát mondom, hogyan? Hát ebből a sok anyagból, amit láttam meg, hogy olvasni kell tudni a képeket. És őszintén nekem is hatalmas nagy öröm volt Bornemisza Lászlóval foglalkoznom, ráadásul, mert egy rendkívül színes egyéniség volt. A kritikák ezt részbe tükrözték, de részben a kritikák a különbözőség, tehát amit a skandináv országokban vagy Németországban, ahogy írtak Bornemisszáról, az nagyon-nagyon különbözött a magyarországi kritikáktól. A magyarországi az egy ilyen iszonyú, szocreál stílusú kritikával, és ilyen nagyon-nagyon okoskodó, ömlengő, inkább negatív értelemben
túltengő szövegek voltak, ahol mindent a rendszernek a éhenzése, ugyanakkor elmarasztalása Bornemisszának, hogy nem a munkásosztály tűnik fel a képeken, hát a 60-as években vagyunk. 60-as évek legelején. És ha belegondol az ember, hogy 4 évvel a forradalom után, és az első útja a külföldre Bornemisszának Lengyelországba vezetett, az is egy teljesen véletlenül sikerült, hogy jutott ő egyáltalán ki Ljublinba, és akkor mint ami kint külföldön sikere volt, az itthon, mint hogyha negatívra lett volna lefordítva. Úgyhogy aztán persze elkészültem az egész kézirattal, nagy kirándulás volt nekem is. Nem tudom, hogy ilyen magánéleti dolog számít-e hozzá, hogy nekem volt egy lengyel férjem. Tehát én Lengyelországot és a lengyeleknek a mentalitását is ismerhettem. Igaz, hogy nem is sokkal korábban volt kint, de mégis tényleg egy más hangulatú nép. Érdekes, hogy én az egyetem befejezése után a lengyel férjemmel kimentünk Svédországba. És pedig azért, hogy akármilyen munkát elvállalunk, amiből komoly pénzt tudunk keresni, mert hogy akkor itt nem kell albérletezni, és várakozni arra, hogy lakáskiutalás, vagy bármi. Tehát az, hogy én nekem az első nyugati utam, és el sem merem mondani, mikor volt 76-ban, Svédországba, az egy hatalmas nagy meglepetés volt. Tehát ott, amit láttam és tapasztaltam. És később, de ezt akkor majd folytatom, hogy hogyan is történt. Én egyet kérdeznék. Vagy most mondjam el? Még egy picit ilyen előzetes kérdést szeretnék mondani. Jó. Hogy mivel ez egy podcast adás, és nem biztos, hogy minden hallgatónk egyből látja maga előtt Bornemissza Lászlónak a festményeit. Csak néhány szóban kérlek foglald össze, hogy mitől érdekesek az ő képei, ahogy említetted. Miért volt kirívó ez a szocialista időszakban? Bornemisszának volt egy nagyon sajátságos stílusa, ami egy látszólagos mesevilágot tükröz, de emellett, hogyha részletesen vagy részleteiben megnézi az ember a képeit, akkor a sok-sok jövőmenő, majdnem felvonuló figura, élményszerű látványa mögött észreveszi azt, hogy a különböző problémákat, helyzeteket, hogy ezek a figurák beszélnek, ha nem is egymással, hanem mi felénk, majdnem mindenki külön szónokol, vagy mutogatja magát, de egy összefüggő történetté áll össze az egész a Bornemissza festményeken. És azért nagyszerűek ezek a képek, mert a teatralitásuk mellett rendkívül kedvesen, rendkívül intelligensen beszélnek mindarról, ami valójában a világunkban van. De ehhez figyelni kell, ehhez rá kell érezni, látni kell szemmel, akiben pedig mondjuk nem érzi okvetlenül, ugye elmélyüljön a képén, akkor is egy nagyon kedves, nagyon színes, egy nagyon vidám világgal találja magát szembe. Ezért volt egy nagyon kedves német filozófus és esztéta, aki azt mondta, hogy ő ezeket a képeket akarja. Ő ezt haza akarja vinni, ő ezt látni akarja akkor, amikor rossz a hangulata. És ez foghatta meg az embereket, úgy a skandináv országokban, de akár Olaszországban, a kiállításokban, vagy Németországban, de itthon is. A képcsarnokba állított ki, soha nem hívták meg nagyobb kiállító, vagy hivatalos, úgymond állami hivatalos nagy helyekre. A képcsarnok vállalatnál pedig majdnem minden képét megvásárolták. Akár vidéken, akár Budapesten. Tehát
nagyon szerették őt, szeretetük is voltak a képe, és főleg amikor egyszer Lázár Ervin, Bornemisszának a barátja, egyszerűen elnevezte Lumikinek ezt a nyakigláb kislányt ebbe a színes harisnyába, copfokkal, attól kezdve pedig egyszerűen Lumiki egy sztár lett, és vele együtt Bornemissza is. Kicsit a kutatómunkára térjünk még vissza, és aztán még szeretnénk így történeteket hallani Bornemisszáról természetesen. Miután a kézirat elkészült, és akkor ezt felolvastad Irisnek, és átadtad, azért a jelen kiállítás, és a jelenleg elkészült, és megvásárolható, és természetesen a kiállításon be is mutatandó monográfia között eltelt több mint 20 év. Mi így történt van. Ez alatt az idő alatt? Hogyan folytatódott a történet? Hát ezek is a véletlen sorozatok, hogy Irisnek kapcsolata volt Bácska Istvánnal, aki akkoriban egy új kiadónak, az Osirisnak volt az igazgatója. És meg is beszélték, hogy Iris vállalja tehát a kiadásnak a tételeit, összeget és stb. És utána pedig egy nagy, persze le is adtam nekik, vagy Iris adta le a kéziratot, és utána egy nagy csend, sehol semmi, és akkor, mikor megtudtam, hogy Iris meghalt, körülbelül nem egészen egy évre rá, hogy én elkészültem sőt hamarabb a kézirattal, akkor én ezt így el is raktam, mert most én magam nem tudom kiadni, azt is tudtam, hogy talán éppenséggel más a művészeti divat, tehát meg nekem is voltak más feladataim. És néhány évvel azelőtt történt, hogy a Bálnában volt egy kortárs művészeti kiállítás, és akkor az egyik volt kollégám, a grafikai osztályról, Bálint mondja, hogy a Bodó Galéria igazgatója János szeretne veled beszélni. Én említettem neki, hogy neked van egy Bornemissza kéziratod. Bornemissza kéziratom? Meglepődtél? Hát mert én el is feledkeztem a kéziratról. és akkor beszéltünk Jánossal, és akkor otthon hűha, kaparjam elő, találja meg a kéziratot, meg annó ugye flopira írtunk, a floppy, hát az kizárt dolog volt, abból nem volt, és akkor tájt volt az ünnepi könyvhét is, a Dunaparton véletlenül találkozom a Bácskaival, akivel szintén nem tudom, mióta nem láttuk egymást, és megkérdeztem, hogy emlékszik-e még Irisre, meg Bornemisszára, hát hogyne, persze, igen. És mit szólna, hogyha... És akkor ő elmondta, hogy ő most már a Gondolatkiadónak az igazgatója, hogy társulnának a Bodó Galériával, én összeismertetem őket, és így jelenne meg a monográfia, mert én inkább ehhez ragaszkodnék, mint ugye egy kisebb katalógus jelenjen meg a Bornemissza kiállításhoz. És akkor a következő kérdést azt hozzád fordítanánk, János, hogy hogyan kerültél te közel a Bornemissza művekhez, és hogyan jött az ötlet, hogy tehát itt a Bálnában gondolom valamelyik vásár volt ez? Igen, tehát én ott kezdeném, először is imádom hallgatni, amikor a Lilla beszél ezekről a régi történetekről, mert hát kiderül, hogy ez a könyv ez egy nagy véletlen műve, vagy egy véletlen sorozatműve, úgyhogy ez jól is hangzik, és hát én ebbe a történetbe ott csatlakozom, hogy körülbelül egy 15 évvel ezelőtt fedeztem fel először kisebb aukciókon a Bornemissza képeket, amik számomra nagyon vidámak voltak, ezek a szürreális figurák nagyon sokat mondtak, ez a dekoratív, érdekes, sajátos művészet, ez valahogy megfogott, és elkezdtem egyrészt vásárolni őket, másrészt pedig a barátaimnak is ajánlgatni, hogy vegyenek, mert hogy vegyenek ilyen képeket, és úgy próbáltuk a képeket előkeríteni, és a barátaim, illetve egy szűk kör elkezdtük ezeket gyűjteni, és
amikor már 2 vagy 3 ilyen nagyobb anyagot összeszedtünk, akkor, ami körülbelül egy ilyen 60-80 darabból állt, akkor azt vettem észre, hogy a piacon nem csak mi, hanem mások is elkezdik értékelni, és nagyon komoly áremelkedésen ment keresztül az utolsó 4-5 évben a Bornemisza képek, és akkor jött az, hogy már az összes aukciós ház kínálatában volt, művészeti vásárokon szerepelt, fontos nagyképei, tehát egy kicsit olyan komolyabbá vált, tehát a művészeti élet is elfogadta már, és akkor jött ez a gondolat, hogy ha már ennyi kép van körülöttünk, és a barátaim és a közeli gyűjtőkör is megszerette, akkor azért jobban meg kellene ismernünk Bornemisza életét, és erről beszélgettem egy ilyen szűk szakmai körbe, és akkor jött, hogy a Rajna Bálint megmondta, hogy hát monográfiát már Szabó Lilla művészettörténész hölgy már elkezdte, vagy már meg is írta, és hogy ez egy régebbi projektnek volt az alapja, és akkor kértem, hogy mutassanak be egymásnak. Lilla nagyon szimpatikus volt, nagyon nagy tudással rendelkezett. Ezt én is elmondhatom róla, János. és én azt gondoltam, hogy amit ő ajánlott a gondolatkiadóval közösen, hogy ennek lehet létjogosultsága. Amikor ez a 3-as találkozó megtörtént, akkor én, mint kereskedő, azt láttam benne, hogy ez egy jó lehetőség arra, hogy egy nagy könyvet, vagy viszonylag sok reprodukcióval rendelkező könyvet állítsunk elő, mert addigra már versenyszerűen kerestem a fotókat és a régebben eladott festményeknek is a reprodukcióit, és egy nagyon jó megállapodás született, amiben Lilla hozta igazából a szakmai részt, az életrajzot, mi pedig, mint galéria szedtük össze a képeket, a képek fotóit, és mindenféle kutatást, amit tudtunk, segítettünk, és mellett a galéria munkatársa is, mivel nagyon tetszett mindenkinek a projekt, nagy elánnal álltak bele, és hát így sikerült az, hogy szerintem egy viszonylag jó anyagot szedjünk össze ennek a könyvnek a kiadásához. Milyen jó, hogy ez a kutatás újjáélet, és egy nagyon impozáns kiadványról beszélünk. Én azt szeretném megkérdezni, mert hogy most többször szóba került, hogy milyen nagy számban fordulnak elő aukciókon, gyűjtőknél ezek a festmények, Lilla, hogy mekkora életműről beszélhetünk. Mit jelent ez? Mennyi festményt kellett átnézni, felkeresni? Egy életmű. A könyvkiadást azt is megkönnyített, hogy annó én a Magyar Nemzeti Galériából Mester Tibor fotóssal lefotóztattam akkor betervezett könyvhöz az elérhető Bornemisza műveket, és egy nagyon jó, értékes anyagot lehetett rögtön a galériának átadni ezzel, hogy járjanak utána a tulajdonosoknak, meg hogy ezzel is plusz a képanyagot bővíteni a könyvbe. Ugye ő neki a skandináv kiállításokon, akár Finnországba vagy Svédországba szinte minden képét megvásárolták. Ráadásul, hogyha ő kint volt valahol külföldön, mindegy, hogy néhány hónapig, vagy Skandináviába, Svédországba egy évig, ott folyamatosan festett. És nem kizárt, hogy csak az ott élő magyarok vásárolták meg a képeit, hanem feltételezem, hogy a széles nagy közönség. Ugyanez történt Olaszországban, és Németországban. És Németországból volt egy műkereskedő, egy galériás, a Peter Hoffmann, aki rendszeresen járt Magyarországra, jó barátságban is volt a Bornemisza családdal,
és akár az Artexen keresztül, vagy hivatalos úton, hogy vitték ki a műveit. Nem lehet tudni, hogy mennyi. Én feltételezem, hogy amennyit mi ismerünk, körülbelül ugyanennyi lehet még ismeretlen tulajdonba, akár a skandináv országokban, vagy akár Olaszországban, Németországban, sőt, Amerikában is voltak kiállításai. És ugyanígy Lengyelországban. Én például nagyon örülnék annak, hogyha a Lengyel Kulturális Intézet kíváncsi lenne úgy erre a kiállításra, hogy kezdeményeznék azt, hogy Lublinba, a várba, ahol annó a Bornemisszának a kiállítása volt, ott is legyen egy kiállítás és könyvbemutató, mert az ő tulajdonokban is vannak Bornemissza képek. És ugyanez például a skandináv országokban. Miért ne? Tehát, és ez a műkereskedelem szempontjából is nagyon fontos, de magának az életműnek a megismertetése szempontjából is, hisz Bornemissza, én elhelyeztem őt a magyar képzőművészetbe, hogy körülbelül melyik vonulatba tartozik, de akkor is annyira egyedi és egyéni az ő stílusa, hogy talán a kiállítás után, vagy miután a monográfia keresztül jobban megismerte a hazai közönség is a művészetét, jönnek újabb reagálások vagy kritikák, és így is többet fogunk tudni abból a kérdéskörből, ami a 60-as, 70-es, 80-as évek művészetét jelentette Magyarországon. Most azon gondolkoztam közben, hogy ugye említetted, hogy a Bornemissza műveket a külföldi kiállításokon már életében folyamatosan vásárolták, és jelenleg meg akkor megélünk egy ilyen műkereskedelmi érdeklődés, növekedést vele kapcsolatban. Vajon mi lehet az oka, talán mind a kettőtökhöz intézem ezt a kérdést, hogy a kettő közötti 40-50 évben viszont egyáltalán nem került sem a műkereskedelem, sem akár a művészettörténet vagy kiállítási témakörbe nem merült fel, hogy a te monográfiádat feldolgozzak. Nem is tudtak róla, hogy én írtam egy monográfiát. János, te mit gondolsz arról, hogy most van ez a fellendülés az ő művészetével kapcsolatban? Én azt gondolom, hogy az internet elterjedésével sokkal több helyre eljutottak a képeim, mert ahogy a Lilla is mondta, hogy igazából nagy kiállító tér lehetőséget soha nem kapott, tehát csak a műcsarnok vállalatnál volt kiállítva, de olyan lehetőség, mint ami most van, hogy interneten keresztül sok képét fel lehet lelni, és sok mindenkihez eljuthatnak a képek, és sokan felfedezhetik benne azt a szépséget, amit esetleg előtte szűk réteg. Úgyhogy én azt gondolom, hogy erre meg kellett térni Bornemisszának, illetve hát a művészetének, és amennyire én tudom, ő nem volt soha egy ilyen marketingelő művész, sőt, ahogy egyre másra jönnek be a régi ismerősök, és olyanok, akik szerették, és tényleg ismerték a családot, és mesélnek róla zseniális dolgokat, de hogy egy nagyon furcsa figura volt, és egy pillanat alatt tudott abba hagyni mindent, és az ő lelkületében nem volt az benne, hogy ő saját magát nyomja, vagy pozíciót szerezzen. Lilla, tudnál mesélni egy kicsit még a személyiségéről, amit te megtudtál? Mindjárt, de kiegészítve, amit János említ, hogy én nagyon megörültem annak, és meg kell mondanom, hogy ugye amennyire ismerem a Nemzeti Galéria, vagy a Magyar Művészeti Akadémia, a Műcsarnok, Szépművészeti és az országos kiállításokat, illetve az aukciós házaknak akár mondhatnám úgy is, hogy trendjeit, én őszintén nagyon-nagyon kellemesen meglepődtem, hogy Jánosnak egy bátorsága volt ahhoz, hogy azt mondja, hogy én Bornemissza Lászlót, mert nem biztos, hogy mások is
így merték volna ezt elővenni, amikor Battyányi Gyula, amikor vagy akár az óvaterveseknek, most ugye a fiatalon, vagy annó fiataloknak a trendisége van, vagy még az újabb ilyen nagyszerű mai helyzeteket lefestő és nagyon tetszetős képeket készítő művészek mellett Bornemisza László. Tehát ez biztos, hogy egy érzékenység is kellett, és az, hogy igen, belevágunk, és hittél benne is, magadban is, galériában is. Igen, meg hát azért ez egy fontos szempont volt, hogy ilyen átfogó művészeti elemzést sem találtunk, és hogy ennyire összefoglaló képanyagot sem találtunk, és én azt gondoltam, hogy annyi vidámságot és annyi pozitívumot ismertem meg a művészetén keresztül, hogy ennek egy kicsit emléket szerettem volna állítani. És én azt gondolom, hogy vagy úgy vagyok vele, mint kereskedő, hogy ami nekem tetszik, az valószínű a környezetemnek is át tudom adni, és valószínű, hogy nekik is tetszeni fog sok minden, és sokat fogunk tudni róla beszélni, és a Bornemisza életmű az teljesen ilyen. Szeretnénk még néhány történetet hallani magáról a kutatói munkáról, és ezért azt szeretném kérdezni tőled, hogy hogyan tudtad a skandináv intézményeket felkeresni? Mennyire volt gördülékeny a velük való együttműködés? Hát miután én Irisztől megkaptam a újságkivágásokat, ebből tudtam, hogy mikor, hol van kiállítása, illetve katalógusokat is kaptam, amik ilyen 2 oldalas, esetleg 3 lapos összehajtható katalógusok voltak, és ott volt a kiállító intézmény, őnekik írtam levelet, válaszoltak is, ha volt képük, akkor küldtek diapozitívet is, és ezt a levelezést, ezt a Bodó Galériának oda is adtam, mert én a magam részéről ezt befejeztem, ez az örökség idézőjelben az övéké, és akkor így. Persze, hogy volt benne kutató munka, mert utána kellett még keresni ilyen adatokat, de például, amikor másodszorra nekifutottam a kéziratnak, akkor láttam, hogy jó, hát itt megvan a teljes alap, de ezt az elmúlt 30 év alatt azért sok minden változott, természetesen az én véleményem vagy tudásom is, nem Bornemisszáról, hanem a korral meg a helyzetekkel kapcsolatban, és akkor újra érdekessé vált nekem úgy a munka, hogy nem javítottam, hanem visszaadtam azt a rálátást, amivel én már rendelkeztem. És ez bekerült a könyvbe is, és például megjelent a Zajti testvéreknek, Zajti Ferencnek és Gábornak a Autostoppa Lengyelországba. Az egy rendkívül érdekes könyv, ők feldolgozták a 60-as, 70-es években, nagyon sok fiatal ment Magyarországról érettségi körül, vagy egyetemisták, Autostoppa Lengyelországba, és leírták ezeknek a történeteit, illetve riportokat készítettek, vagy 20 személyről. Rendkívül érdekes a könyv, és visszaadja a hangulatát annak az időszaknak is, de azt a véleményt is, amit megfogalmaztak utólag, hogy milyen élményt jelentett számukra Lengyelország. Mert hogy a 60-as évek elejétől indult meg, ugyanakkor, mint ahogy Bornemisza Lublinba kiállított, ez az autostoppozás, és ők elmondták, hogy amíg itthon 56-ról nem lehetett beszélni, ott voltak lengyelek, akik nem voltak, hanem mindenki hatalmas szeretettel fogadta őket, és emlegették az 56-os forradalmat, és hogy milyen bátrak a magyarok, és akkor ők csak úgy nem csodálkoztak, hanem alig mertek erről beszélni. És
akkor név szerint, hogy ki mit mondott ebben a könyvbe, nekem lehetőségem volt, hogy a Bornemisszának nem csak a lengyelországi tanulmányútja kapcsán megírni ezeket, hogy milyen más kitenkintést jelentett számára, mint művésznek és mint embernek, mert ugye ő irodalmárként kezdte eredetileg Bornemissa, az, hogy a lengyelek teljesen máshogyan fogadták őt 60-as évek elején, mint ahogy itthon. És ezt be tudtam rakni a könyvbe. Tehát úgy idézni valamit, hogy mekkora élmény lehetett ez Bornemisszának is, de ugyanígy a más útjaival kapcsolatban is tudtam ezeket az idézeteket így becsempészni. Nagyon szépen köszönjük, amit elmeséltél, és szerintem még órákig lehetne ezt folytatni, és az is a tervünk, hogy a kiállítás ideje alatt több olyan programot szervezzünk még, ahol esetleg tárlatvezetés keretein belül, vagy kerekasztalbeszélgetés keretein belül Lilla tudj még mesélni a kutatómunkáról és Bornemisszáról. Nagyon szépen köszönjük, hogy a vendégeink voltatok, és szeretettel várjuk Önöket a Bodó Galériában 2025. március 6 és 29 között Bornemissa László a Tűnő idő emlékei című kiállításunkon. Köszönjük, hogy itt voltatok. Én is köszönöm a beszélgetést.